Nem. Meg kell tennem. Érzem. Dávid, ne tedd! De. Megteszem. Ez a világ. Világ olyan üres lett. Nekem máshol van a helyem. Meg kell tennem. Meg kell tennem. Ez hát akkor rugolj! Végre örök megnyugvásban lehetek. Végre békességben élhetek tovább. És nem fog senki zargatni. De a legjobb az egészben, hogy találkozhatok Noncsa. Szeva Noncs! Mikor jön ki az 1.8 update? Üdvözöllek. Erről nem mondhatok semmit. A barátodat száműztem a Netherbe. Gonosz tetteiért. Hát elvégre lelökött az kis szemét. De kérlek, Noncs, lehet egy kérésem? Adjál nekem örök, szép megnyugvást, hogy boldogan élhessem tovább életemet. Rendben, állj középre. Jó van, ott vagyok viszonylag, úgymond. Na. De, sajnos, gonosz, rossz, ugyanúgy, te is az voltál. Nem. Ezért téged is számítok a Netherbe. Ne csináld! Ne csináld, no, csináld, de jó voltam. Srácok. Én tényleg jó voltam. Bazd meg, Herobrine. Ne bántsál, jó voltam. Na jó, nem voltam jó, mert megöltelek. Bocs még egyszer. Megbűnőtt azért, amiért megöltél. Úristen, ne bántsál. Ne bántsál, na jó van. Jó van. Nyugi. Evérő látja a pokolba. Bazd meg! Beszorított ez a személy! De ne, Herobrácsi, komolyan! Én nem gondoltam tényleg komolyan, hogy megöltelek, csak tudod a sorozat, meg a izé, de tényleg nem. Nem, itt fogsz megdögleni. Akkor cseszd meg! Cseszd meg! Pusztuljál, te féreg! Pusztulj! Ó, basszus. Még egy rohadt szájharmonikát se kaptam, most mit itt fogok unatkozni? Dávid! Peti, te vagy az, gyere gyorsan erre! Hát te hogy kerültél ide? Hát, az én cellámból ástam ki. Mi? De a Netherbe hogy kerültél, és miért Freezy a neved? Hát... Az úgy történt, hogy Nocs ide száműzött azért, mert hogy megütöttelek és azért estél le. És nevet változtattam utána. És ugyebár engem is bezárt Herobrine. Jó, akkor megmutatod a celládat? Igen, és elkezdtem építeni egy portált, csak még nincs kész. Jól van. És elég hosszú. Engem igazából Nocs nem tudom miért küldött ide. Mert nem csináltam semmi rosszat végül is. Sőt, még Herobrine-t is legyőztük, emlékezzél csak vissza. Régi szép időkre. Nem valóban, tudom. Te aztán munkálkodtál. Mennyi időbe telt ezt mind megépíteni? Sok. Jó. Váló. Itt a portál. Egy darab hiányzik. Ne csináld! És honnan szerezzük meg azt az egyet? Herobrine-nak a helységében van egy. Tényleg? Igen. És hát itt a cellám. Ez nem igazság, neked van gombád. El is viszek egyet. Na, akkor tételezzük fel, ne tételezzük fel, akarom mondani. Majd én elmegyek. És megszerzem azt az egy... izét... minek hívják? Obszidiánt. Megszerzem. Jó, itt neked adom a csákányomat. Thank you very much. Akkor én azt hiszem vissza is megyek a cellámba, és... valahogy felhívom magamra a figyelmet. Na. Pápuszkó.
meg is van, hogy fogom magamra följövni a figyelmet. Ja, várjál, be kell először is zárnom itt a kaput, és kakélnom kell, de itt csak nedörhek van, nem hiszem el, valaki. Kusszolja, nem tudok olvasni. Gyere a irodám mellett van egy WC. Ó, de kedves itt valaki. Minden úgy alakul, ahogy annak elterveztem. Gyere, erre van a WC. Menjünk gyorsan, siessünk, mert már rajzol a vége. Adj be. Oké, akkor hogyha minden úgy van, akkor pontosan itt lesz az irodája. Bazd meg. Meg kell találnom a kiválasztottat. Hogy világuralom szöljek. És letaszítsa a Nocsot a trónról. Na de, most megnézem, mit csinál ez a paraszt. A terep gyorsan. Hopszínjána. Na ezt a TNT-t még elviszem. Oké, gyerünk gyorsan. Vissza. Jó van. Jó van. Siess, mert nekem is kell. Jó van. Már megyek. Freezy. Peti. Isten. Figyelj. Most jöttem Herobrine-tól. És valami nagyon szörnyű dolog van készülőben. De hoztál obszidiánt? Ja, hoztam, tessék, itt van az derülje. Hol? Oh, gyorsan rakjuk. Gyorsan rakjunk be. Tűnjünk el innen. Amikor átírunk, elmondom, hogy mi a nagy baj. Mi az? Mi történt? Nincs olyan gyújtunk. Oh, fuck. Pisilnem kell. Oké, akkor belopózunk megint, te csak el kéne ezt törni. Ebben a chestben. Tüzel talán be lehet gyújtani? Nem tudom, majd megnézzük. Megjöttem! Jaj, na megint, hoztál Flint Steel-t? Tüzet hoztam. Az jó. A be lehet? Nem tudom, meg lehet próbálni. Jó van. Nézzük. Szezámtárulj! Yeah! Oh, more. Faszom! Gyorsan menjünk. Hehehehehe. Jól vagy? Igen. Na de, mi az a szörnyű dolog, ami készülőben van? Herobrine át akarja venni Nocs felett az uralmat. Még nem tudom, hogyan csinálja, de ahogy hallottam, egy bizonyos kiválasztott emberrel. És miféle kiválasztott? Hát ez jó kérdés. De nekünk kell őt előbb megtalálnunk. Arra menjünk. Úgy érzem, arra lesz. Hát akkor menjünk. Basszus! Az ki? Elkezdett esni az eső. Ez így nem nagyon. Jó van, keresünk már valami fedezéket. Várjál, ott egy ház. Gyere, nézzünk be, kopogjunk be. Kopogj. Kip kop. Ki az? Mi vagyunk. Vagy ketten vagyunk csak, és medezék kéne. Te! Gyertek be! Ma... Zsolti! Dávid! Jó! Hogy jöttetek? Hát, te mit keresel itt? A pesi tájakra jöttél, miután kifagyott a szerver annó. Hát igen. Na ide figyelj! Elvált a kutyaink rendesen. Ja. Már mondjuk, Peti már egyszer meg akart ölni. Na, meg is ölt, szóval elég bonyolult az, hogy az van, hogy Herobrine valami szörnyű dologra készül, át akarja venni Nocs fölött az uralmat. Úristen! De csak akkor tudja ám, a kis szerencsétlenje, hogyha megvan a kiválasztott ember. És most a kiválasztottat keressük. Bizony. Nem hallottál még erről a kiválasztottról? Igen, hallottam róla. Egy Bibliámmal olvastam, gyertek! Hallott már róla, gyere Peti! Elhozhatni szobátok majd! Megyek! De szép szoba! Wow, kulcs is van! Itt, na, jó, menjél már! Itt a Biblia, tessék! Itt tudsz olvasni! Oké. Felolvasom nektek azt, ami arról szól. Na. Igen.
A Biblia azt írja. Csak az az ember lehet, aki választott. Aki halandóként tud beszélni mancsal. Ennyi. Nem több, nem kevesebb. Görög az ég. Szerintem feküdjünk le aludni. Feküdjünk gyertek. Le. Majd holnap. Ott a nos, mi mind a ketten megköszönnénk a vendéglátásod, és lenne egy kérdésünk számodra. Igen. Nem tartanál velünk ebben a vakmerő és durva útban? De, csak meg kell szabadulnom a múlttól. Ja, vagy úgy. Hú, megint olyan lesz, mint újra a régi szép időkben. Húristen. Szerintem gyertek le. Oly, szegény házam. Most. Pár perc, néma csend. Amá. Kicsit jobban rápöffentek, jó? Na, aminek égnie kell az ég. Átmegy rajta. Nem csoda, hogy olyan lesz ez, mint régen. Nem csoda. Na, szerintem akkor folytassuk tovább az utunkat. És lépünk kapcsolatba. Noncsa. Merre menjünk? Most te mondod meg, Zsolt. Éppen így. Hát... menjünk erre. Arról jöttünk, nem arra. Akkor én másik irányba. Jó van.